az útnak az egyik legjobban várt részéhez, vagyis nekem ez volt az egyik, amit a legjobban vártam. Nekem nem. Nem? Szeretem a kényelmet. Most egy nagyon izgalmas program lesz. Először fogunk fent aludni egy hegytetőn. A Schäfler hüttébe foglaltunk egy szobát, és így meg tudjuk nézni a naplementét is, és a napfelkeltét is a hegytetőn. Ez egy nagyon különleges szállás, ugyanis nincsen benne víz, fürdő, és a mosdó is csak ilyen pottyantós, úgyhogy ez kicsit így a komfortzónánkon kívül van, még nem voltunk soha ilyen helyen, de meglátjuk milyen lesz, reméljük a látványért megéri. Bízzunk benne. 24 óra az 5 CH volt. Én most ilyen Easy Park applikációval fizettem, mert nem akartam bedobálni ennyi apró csőszentől, úgyis már apróba 5 frankunk, és így 5,75 volt, szóval még 0,75 frankot hozzátett kényelmi díjként, de ez se vészes. Oda kell még feltúráznunk, az lesz a ma esti szállásunk ott a Schäfler. Elvileg egy 1,5 óra lesz kb. A lenti táblán 1:20 volt, most már csak 35 perc a Schäfler, de nem jöttünk 1 órát, úgyhogy amúgy egész jók vagyunk. Ez nem olyan vészes egyelőre. Balázs nagyon siet, hogy még legyen vacsorája. Most 6 óra van és fél 8-ig van kaja, de így simán elérjük. Itt az van írva egyébként, hogy 40 perc a felvonó, most nem néztem hány perce jövünk, de szerintem egy 20-25 perc maximum kb. És már itt vagyunk a táblánál, szóval itt most kivételesen túl vannak lőve az idők, de a többi túránál tök reális volt, szóval ha siettünk, akkor tudtuk hozni azokat az időket, amiket kiírnak. Jön a főpuding. A félúton felatte. Láttam fel, csak sok vizet használ. Szóval onnan indultunk, és itt jöttünk végig a gerincen. Itt befordultunk, és most cikcakkozunk ide fel, ahol ők jönnek, vagyis mennek le. És már nem vagyunk messze. Egy ló elállja az utunkat. Pont ott vinne végig minket. Gyere, arrébb tessékeljük. Van ott lent egy tó, holnap oda fogunk letúrázni. Ez a terv, hogy holnap lemegyünk oda gyalog, ami egy jó 9 kilométer,
B opció, ha nincs kedvünk, vagy nagyon rossz az idő, hogy itt szépen visszatúrázunk, oda, honnan indultunk, oda. És visszamegyünk a felvonóval. Meglátjuk. Megérkeztünk. Végre jött a vacsora. Az idő az nem pont olyan, mint amilyet szerettünk volna. Na most már annak is örülünk, hogy nem esik. Hát a holnapra tényleg szép napsütés lenne, és megnézhetnénk itt a napfelkeltét. Szóval ez az utolsó éjszakánk itt Svájcba, és most itt fogunk fent aludni ebbe a kis hegyi hüttébe. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy egy rendes svájci vacsorát is eszünk, mert eddig csak szendvicseken éltünk. Úgyhogy én kértem magamnak egy roasted baconnel, Henny pedig egy svájci sajtos mac and cheese. Na, kóstoljuk meg milyenek. Finom egyébként, olyan, mint egy kicsit, mintha ilyen chipset ennék, vagy nem is tudom. Hát gyakorlatilag ugye olajba kisült krumpliszóval. Ez igazából egy chips. Finom. Tészta is jó. De ezért az amerikait nem veri. Le kell venni a cipőt, és akkor utána mehetünk a szobába. Ez a rész annyira nem kellemes, mindenféle túrázott bakancs, hogy finoman mondjam. Itt van. Szóval itt a szobánk. Hát nagyon kis, basic. Van egy szék, meg egy kuka a sarokba, egy akasztó. Na és itt fogunk aludni. És itt az emeletes ágyunk. Őszintén szerintem ez nem lesz a kedvenc programjaink között. Kicsit puritán egyébként, nincs semmi baj egy alvással, de egy picit több kényelem elférne. Hát ennyi kis kilátásunk van, de úgy látom egyébként, hogy ott már esik is. Sőt, biztos, hogy esik ott, igen. Kilátás nekik.
amikor feljön az ember lefotózni a naplementét, hogy akkor már nem jár a felvonó, úgyhogy kevesen lesznek. Erre itt van 50 ember, aki nyüzsög, és fotózni próbál, úgyhogy ez minden csak nem idilli. És minden csak nem az, amiért mi jöttünk. De amúgy tök jó. Mutatom a jelenlegi helyzetet. Ez lenne a legjobb spot itt a fotókra, de hát ezzel Esélytelen. mindenki vonul ki. Ennyit már nem lehet lefotoshopolni. Naplementés felvételek, 2 telefonnal és egy kamerával. Mindenki más is itt fotózik, meg videózik. Nagyon szép. Na jó reggelt! De alacsony. Most keltünk nemrég. Hát nem mondom, hogy jól aludtunk. Milyen volt Balázs az alvás? És jó, fáradt voltam. Azért suttogunk, mert nagyon vékonyak a falak. Tettem az időjárást. Hát nincs túl szép időnk. Azt hiszem, a mai napot is újra tervezzük. Túléltük az első és utolsó éjszakánkat itt fent. Az ételek azok 10/10-esek voltak, legalábbis a vacsora. Reggeli ez egy kicsit szegényes volt. Hát maga ez a vendégház koncepció, az, ahogy mondtuk, nem lesz a kedvencünk. Igazából a tisztálkodás hiánya az, ami szerintem a legnagyobb probléma. Ugye egész nap túrázik az ember, izzadt, és utána meg menjen be egy ilyen összezsúfolt vendégházba, ahol hát ilyen házi papucs van, és mindenki a büdös lábát abba rakja bele. Van egy külön szoba a cipőknek, ugye, hogy ne koszoljuk össze a folyosókat, meg a szobákat. Hát ott is elég kellemetlen szagok vannak. A kilátás az mondjuk tényleg szép, ezt nem vitatjuk, de nem biztos, hogy megéri itt is aludni, érdemesebb ide feljönni, enni egy jó, és aztán pedig lemenni.
megkóstoljuk az első svájci csokinkat így az utolsó napon. It's good. Kóla az ugyanolyan volt. Legalábbis a zero. Finom. Miénkben több a roppanós rész. Kicsit ilyen csokisabb, de finomabb szerintem. Finom nagyon. Kettőt megettél. Ezért szerintem egy kicsit másabb az íze, meg az összetétele inkább tényleg, hogy több benne így a csoki. És valahogy a csoki is azért olyan finomabb csoki. Ez a mai reggelünk. Most szépen kisütött a nap, úgyhogy valószínűleg visszatúrázunk még a tóhoz is. Igen, tényleg Svájcban nagyon változékony az idő, szóval reggel még esett is majdnem, de nagyon felhős volt, a nap se látszódott, erre most hirtelen elkezdett tűzni a nap ránk. Nem jó lesz így. Az eredeti tervünk az volt, hogy onnan a szállástól letúrázunk a tóhoz, és onnan vissza a kocsihoz. Ezt annyiban módosítottuk, hogy igazából visszajöttünk ide a felvonóhoz, és innen egy másik úton fogunk lemenni. 1,5 órát írt innen a tábla. Az útvonal az Asher hüttéhez fog minket vinni, ami egy elég híres hütte, elég sokszor szokták fényképezni különböző felületeken. Reméljük tényleg olyan szép lesz, mint a képeken. Don't be timid. What is life if you don't have room to grow? Each day's an open door. Are you up for seeing where it goes? It's time, you know, my Megérkeztünk a hüttéhez, amiről fent beszéltünk. Annyira híres, hogy még a National Geographic-nak a címlapján is szerepelt. Meg ott van az a tó, ahova megyünk le. space may blur my flower. Always remember what you're worth. It's worth it. Nem vagyok ebben biztos. Kicsit sok a veszélyre figyelmeztető tábla. Mint például esés, sziklahullás, megcsúszás, hirtelen időjárás változás, pedig az ajánlások, mint túracipő, kövesd az utat, lenyomkodd a telefonod, legyen nálad megfelelő felszerelés, ne térj le az útról. Spread your wings and Amúgy nem olyan rossz, így ki van lépcsőkkel építve, vannak kötelek is, nem vészes eddig. be alright. Most jön az utolsó szakasz, mielőtt leérünk még a tóhoz. Ez egy kicsit ilyen technikásabb, nehezebb, elég meredek, úgyhogy ilyen cikcakba kell végül lemenni, majd az lesz az utolsó szakasz. Annyira egyébként nem vészes ez a túra. Fölfele elég nehéz, mert gyakorlatilag végig fölfele megy, nincs benne semmilyen sík rész. Lefele azért egy kicsit kényelmesebb.
értünk a tóhoz, és örülök, hogy Balázsra beszélt, hogy csináljuk meg ezt a túrát. Egyáltalán nem volt nehéz így lefele menet, felfele nehéz. Sajnos visszajött a felhős idő, de így is nagyon szép színe van a tónak, ilyen zöldes. Reggel innen fentről indultunk mögülünk, valahonnan, onnan, ami most a felhőben van, és ez lett volna az eredeti tervünk, hogy itt végigjövünk a gerincen, és akkor ide a tónak a hátsó részéhez értünk volna, de mi ezt egy kicsit megvariáltuk, és a másik irányba indultunk el vissza a felvonó irányába, úgyhogy itt jöttünk le a hegy oldalon igazából. Nagyon hasonló volt a túra, csak ez erdőbe vitt minket végig. Eddig kb. 800 métert ereszkedtünk le, és még lesz egy 300-400 vissza a kocsig. Ez az egyik legilyen meredekebb túra, amit csináltunk így életünkben, úgyhogy most is sok első volt ezen az úton. Igen. Egyébként ez a régiója Svájcnak sokkal ilyen kevésbé turistás azokhoz képest, ahol eddig voltunk. Úgyhogy ha valaki szeretne kicsit ilyen helyi részekre menni, akkor ez az Appenzell régió, ez erre nagyon jó. Rengeteg ilyen svájci túrázóval találkoztunk, külföldivel kevesebbel. Itt kevesebb, igen, a turista, mármint a belső turizmus, a belföldi az erős, de a külföldiek ide valahogy annyira nem jönnek. És akkor, ha már így ez volt az utolsó túránk, már arra gondoltam, hogy akkor értékeljük, hogy melyik volt neked a kedvenc helyed. Az Osinanzé volt szerintem az egyik olyan, ami ilyen abszolút maradandó élmény, és azért megérte eljönni. A másik pedig a Grindelwald Fierces túra onnan a milyen tó? Bakalpszé tóhoz. Nekem is a nagy hegyek tetszettek, az Osinanzé az valami elképesztő volt, arra nincsenek szavak, hogy az milyen gyönyörű. Nehéz túra volt amúgy az is, de megérte. Még sose jártunk Svájcba, úgyhogy ez teljesen új terep volt nekünk, és mivel nem volt helyismeretünk, ezért elég sokat kellett készülni ezekre a túrákra is, hogy mikor mit szeretnénk csinálni. Már csak az is egy fontos szempont, hogy egy túrát milyen útvonalon akar az ember megtenni. Balról jobbra vagy jobbról balra, mert nagyon nem mindegy, úgyhogy ezeknek is érdemes utána nézni. Minden helyet így szokás szerint elmentettünk előre, bejelöltünk térképen, hogy amikor itt vagyunk, akkor már ne kelljen ezzel időt tölteni, hogy keresgéljük, hogy melyik felvonó honnan indul, melyik túraútvonal honnan indul, vagy hol vannak a szép fotószpotok, mit érdemes megnézni. Úgyhogy ezeket is amúgy lementettük egy térképre, amit nektek is így elérhetővé teszünk. Szokásos formában találjátok, ahogy az összes többi térképünket is. Elsősorban most itt az Appenzell régió, illetve az Interlaken környéke van rajta. És ugyanúgy, mint mindig, el vannak mentve a legjobb helyek, parkolók, túraútvonalak, felvonók, és ezekhez vannak ilyen hasznos linkek is. Henny a térkép mellett mindig szokott készíteni egy ilyen úti leírást is, egy ilyen szöveges verziót, ahol ugyanúgy feltünteti a főbb megállókat, mit kell róla tudni, hol érdemes parkolni, hogy jutunk oda, mi mennyibe kerül. Szóval így néz ki egyébként az úti tervünk. Tudom, látjátok-e? Látszik? Szóval van egy ilyen vázlat, hogy mik a főbb állomások, miket fogunk megnézni. Az úti terv így nagyon alakba. Utána jön, most autóval utaztunk, de ha repülővel megyünk, akkor ahhoz jönnek a hasznos infók. És akkor innen jön napi bontásban részletesen, hogy miket fogunk megnézni, és ezeket hol lehet foglalni. Nyilván ez nincs kőbevésve, tehát mi is szoktunk rajta variálni, de az alapinfók itt vannak, például
Grindelwald Firstet, azt hiszem a második napra vagy harmadikra raktuk be, de rossz idő volt, úgyhogy átraktuk egy másikra, de azt, hogy hol vesszük meg a jegyet, mennyibe kerül, mit érdemes ott csinálni, az ugye általános. Egyébként utazási tanácsadással is foglalkozunk, úgyhogy akik jelentkeznek hozzánk, azok ugyanilyen részletesen kapják meg az úti tervet, minden hasznos infóval, tudnivalóval, térképpel, ajánlásokkal, úgyhogy ha érdekel benneteket, van ehhez is lent a leírásban egy link, nézzétek meg! A visszaút ez már egy kicsit unalmas, jobb lett volna, hogyha ez a hegyi ösvény, ez a parkolóhoz visz minket vissza, és nem ide a tóhoz, mert innen még 3 kilométert kell itt botladozni a köveken, ami annyira már nem esik jól így utolsó nap végére. Szóval reggel onnan indultunk, hátul elmentünk egészen a felvonóig, ahol aztán elindultunk lefele, itt megálltunk, itt volt ez a szép hütte, aztán valahol itt lecikcakoztunk a hegy oldalán, valahogy így, és ugye kiérkeztünk ide a tóhoz, ami itt van bent a völgybe. Most pedig indulunk visszafele a parkolóhoz. Ja, ez a túra már nem hiányzott. Szóval megint egy teljesen másik helyre érkeztünk, ez egy teljesen másmilyen erdő, vízeséssel, kis, nem is tudom mikkel, páfrányokkal, hegyi kis kanyargós utakkal. Csomó moha is van. Mohával. Nagyon változik a táj, nagyon rövid időn belül. Visszaértünk a kocsihoz, hát nem fogom megszépíteni, nehéz volt. 2 túra egy kicsit sok volt egymás után. Igazából a hegy legeslegtetejéről jöttünk le ugye a Schäfler hüttéből. Először csak a felvonóig, az még nem volt olyan vészes, utána le a tóig, és a tótól még igazából vissza, szóval akár 3 túrának is felfoghatjuk ezt. Nagyjából olyan 10-11 kilométer volt, 1200 méter szintkülönbséggel. A tóig egyébként még nekem úgy jó volt. A tó után már nem esett jól visszasétálni a kocsitól. Egyébként az is nagyon meredek, nagyjából 300 méter szintkülönbség van benne, és elég ilyen köves, nehéz terepen kell felmenni, úgyhogy ez se egy olyan spot, ahol mondjuk megállsz kocsival és 10 perc alatt oda sétálsz a tóhoz. Ezek ilyen rendesebb, túrásabb helyek, úgyhogy mikor azt mondjuk, hogy könnyebb, vagy könnyű rész, azért azokat úgy értsétek, hogy azért ezek magashegyi túrázások, hozzá kell szokni, és egy bizonyos fizikai felkészültség nem árt. De azért teljesíthetőek, mi se vagyunk ilyen nagy túrázók, meg nem tudom, de... Egy általános fizikum. Igen, de végig tudtunk menni a túrákon, amik a videósorozatban voltak. Most, hogy végeztünk az összes svájci programunkkal és túrázásunkkal, még egy dolog maradt hátra, az pedig a bolt, ugyanis mindig szoktunk vinni valami helyi dolgot abból az országból, ahol éppen vagyunk, úgyhogy most is fogunk venni csokit, sört, sajtot, meg lehet egy kis tejet is. Mi menjünk. Kész vagyunk a bevásárlással, igazából csokit vettünk, sajtot, meg sört nagyrészt, meg vettem egy ilyen kávé vízkőtlenítőt, ez 2x1 liter és 10,95 svájci frank volt akciósan, szerintem jó árban van, otthon drágább ennél. Van itt mindenféle Toblerone méretben, ez 3 Toblerone 7,90 ér akciósan. Van itt 6 darab svájci csoki, 15,30 ért. Sörök 1,60-ak voltak. Vettünk egy ilyen giganagy, mennyi ez? 1150 g, tehát 1 kiló csokit, ez 12,95 volt.
Itt van a nagy Toblerone, ez 13,90 volt, 2 ilyen giganagy, meg sajtok vannak még itt igazából, mindenféle svájci sajt, és így fizettünk 110-115 svájci frankot ezért az egészért. Ami amúgy forintba átszámítva elég sok, de tekintve, hogy sokit vettünk, meg sört vettünk, szerintem alapvetően nem rossz. Így, hogyha nézitek ezeket a 10-11-2 svájci frankos árakat, szerintem az tök oké. Yes, I know we're not the same. I'm so tired of playing games. You don't have to be so hard. Just tell me your dreams, the things. Már indultunk, most már úgymond hazafele, visszamegyünk München irányába. Most ugyanott lesz a szállásunk, ahol első este is, és akkor onnan most már rövidebb lesz így hazavezetni holnap. Megkóstolunk még egy svájci csokit az út közben. Innen amúgy még egy 1,5 órát megyünk ma, és akkor holnapra már csak 8-9 óra vezetés marad. Juhé! Sós karamellás svájci csoki, meglátjuk milyen. Nagyon finom. Ilyen jó. Yes. Na. And sometimes I feel mine is there. Baby, tonight in bed. Did I love it? Ez az utolsó nap reggel, és mielőtt elindultunk, úgy döntöttünk, hogy még bejövünk ide Mindelheimbe, és megnézzük a belvárost. Ezért szeretünk reggel jönni a kisvárosokba, mert még nincs itt senki, és nyugodtan be lehet sétálgatni az egészet. Már kétszer is megszálltunk itt ugye Mindelheimbe, úgyhogy másodjára azért illet megnézni a belvárost. Na, elérkeztünk az út végére, itt fejezzük be, ahol el is kezdtük, itt Mindelheimbe, a motelnél. Most nagyjából egy 8-9 órás út vár ránk még hazafele. Szuperül sikerült ez a kis út, ez volt az eddigi leghosszabb európai körtúránk, a legmesszebbre most mentünk, összesen 3000 kilométert vezettünk. Nagyon élménydús utazás volt, rengeteg új első élmény is volt benne, még sose túráztunk 1200 méter szint különbséget le, illetve nem aludtunk még hegyi hüttékbe se, 2 új országban is voltunk, illetve Balázs-3-ban is, úgyhogy nagyon sok minden volt ebbe a pár napba. Nem mondom, hogy frissek és üdék vagyunk, de legalább felfrissültünk itt tegnap délután a szálláson. Nagyon jól esett lefürdeni így a 2 napi túrázás után egybe. Ha tetszett a videónk, iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Nothing gonna hold you back when you got it like that.